Na szerusztok székelyek, na szerusztok magyarok s magyarul beszélők, ez itt a Big Fish csatorna. Szeretettel üdvözöllek benneteket a tópartja mellől. És hadd beszéljünk ebbe a videóba egy picit a melegekről, a leszbikről és a gondolataimról. Azért tartom fontosnak ezt a videót, mert megosztottam pár véleményt és jöttek pro és kontra vélemények, és hogy még tisztában lássuk azt, amit igazából én mondani szeretnék. Nos, hát elsősorban mindenki szexuális élete a saját privát szférájában kellene maradjon. Tehát nekem csak annyi bajom van, egyébként elmondom, tehát semmi közöm, semmi bajom, sem a melegekkel, sem a leszbikkel, még evel a hattyúval sem. Tehát semmi közöm. Tehát én nem akarok én velük konfrontálódni, és nem akarok én velük semmit. Igazából. Én csak annyit szeretnék elmondani, hogy miért fontos a gyerekeknek a szülői neveltetés és a példa. Biztos, hogy követ fognak hányni rám a keresztények, mert ugye a keresztény országnak valljuk magunkat, és ezért biztos, hogy rengetegen elgondolkodnak ezen, amit mondok. Igen, forduljunk magunkba, nézzünk magunkba, és nézzük meg, hogy mit csinálunk mi. A szexualitás és a vallás, ez mindenkinek a saját eldöntése, vágya, kellene legyen. Tehát ebben nem szabadna beleszóljunk. De ugye mi keresztények is azt csináljuk, hogy megkereszteljük azt a csecsemőt, aki nem tud ellenkezni a kereszténységnek. Azaz megbélyegezzük, és a neveltetés miatt kereszténynek vallja magát. Na most ugye, hogy én is ezt megéltem, én református vagyok, soha el nem fogom hagyni ezt a vallást, nem fogok más vallást felvenni, hiszen ebben neveltek, ebben nevelkedtem, ez a tradíciónk, úgymond, a család vallási tradíciója, de el kell mondjam, hogy én nem vagyok jó református. Ha az élet példáimot nézem, akkor persze ugye nekem is a Biblia bármelyik lapja megtalálható az életembe, tehát mindent megjártam, mindent megtapasztaltam, és igen, rám lehet igazából a kereszténységet tükörképként vetíteni, de én azért nem tartom magam jó reformátusnak, hiszen én nem vagyok templomba járó, én nem fizetek kepét a papnak, én nem megyek úgymond református ünnepekre. De persze ebben nevelkedtem, és persze ez volt, amit kaptam. Tehát ezért fontos, hogy a gyermeknek ugye mit adunk. És itten van az, hogy igenis, azt kell mondjam, hogy annak a gyermeknek, aki bármilyen okból árván marad, és nevelőszülőhez kerülhet, az igenis kapja meg azt a jogot, hogy úgymond a normális példát kapja, ahol van apa, ahol van anya, sőt, nagymama és nagyapa. És most még tovább futattam gyorsan a kicsi kobakomba ezt a gondolatot, hogy emberek, egy meleg, egy leszbikus családnál, milyen példát tudunk erre adni? Igazából most visszaszívtam valamit, hogy ne legyen az, hogy bántó vagyok. Nem akarok bántó lenni, nem akarok senkit bántani. De a példa az nagyon fontos, és a lehetőség, a választási lehetőség. Tehát úgy vallásban, úgy mint szexuális orientációban. Hadd döntsük el mi, hogy mi mik akarunk lenni, és hadd legyen meg a lehetőségünk az,
Szóval annak, hogy lássuk a normális példát. Én miért mondom, hogy normális? Azért, mert abnormális dolog, ez bárhogy nézzük a melegeket, és vannak jó emberek is, igen, vannak szerethető emberek is, én is ismerek melegeket, akik szimpatikusak, mint emberek. Az a problémám a Pride-dal, hogy én sem mutogatom, hogy te olyan... Fú, megint szívom vissza a szavakat. Próbálom magamot megnyugtatni ezen a szép borús időbe. Az az igazság, hogy nem kell a szexualitást ennyire közzétenni. Tehát az, hogy a Pride-on ottan a feneküket riszálják, és egymás férfi-férfi nő-nő csókolózásokat produkálnak, ezt nem kellene ennyire. Mert hiszen ez egy abnormális dolog, hogy ők mások, hát úgy is mondják, hogy mi mások vagyunk. Semmi baj. Semmi baj. Létezik a vallásban is. Ugye az angyal és az ördög. Ezt megint ne vegyétek úgy most magatokra, de itt is létezik normális és abnormális dolog. Tehát létezik ellentét. A probléma ott van, amikor azt hiszitek, hogy ezzel az ellentéttel előnyt kovácsoltok, vagy ti kiváltságosabbak vagytok a normálisoknál. Hát nem vagytok kiváltságosabbak, egy percig sem. Pont olyanok vagytok, egyenlők vagytok, de nem kiváltságosok. És azzal, hogy mutogassátok magatokat, és felhívjátok magatokra a figyelmet, ezzel kiváltságosak akartok lenni, de nem vagytok azok. És higgyétek el nekem, hogy a vallásban is, persze mindenütt van, az életünk ilyen, benne van a jó és a rossz, benne van a pró és a kontra. Evel nincs semmi baj. Csak ne erőltessétek, maradjatok meg a helyeteken. Tudjátok a helyeteket elfoglalni, és maradjatok a helyeteken. Ne lépjetek, ne gázoljatok bele mások útjaiba. Maradjatok meg azok, amik vagytok. És nincs evel semmi baj. Maradjatok meg olyanok, amilyenek vagytok, de ne próbáljátok ezt másokra erőltetni, és mindenütt megmutatni. Foci. Ugye a Müncheni stadiont szivárványosra akarták tenni. Persze Magyarország nagyon szép válaszolt rá, ugye a piros-fehér zöld a nemzeti színekre vitte. Foci, futball. Gyerekek, ha meleg vagy, és te hátvéd vagy, és én csatár, én nem szeretném, hogy hozzám érjél. Én nem szeretném, hogy hozzám érjél. Tehát ne vigyétek a sport felé a melegségeteket, és ne próbáljátok ezt kimutatni, mert undorító a normálisnak az abnormális dolog. Értitek? És bocsássatok meg nekem ezért a videóért. És higgyétek el, hogy nem rossz indulat. De kimerem mondani, hogy egy dolognak örvendek, hogy nem szaporodtok. Értitek? És ezért ne legyen harag. És ezért ne legyen harag. Mert ha akartok, tudtok szaporodni. Értitek? Ennyi. De ti nem akartok. Ti mások akartok lenni, és ezt a másságotokat másra is rá akarjátok erőltetni. És kérkedtek vele, és azt hiszitek, hogy ez egy kiváltság. Hát nem, ez egy abnormális dolog a normális emberek közében. Attól eltekintve szeretlek benneteket, lehetsz tőlem meleg, leszbi, fehér vagy fekete. Sőt, ha még állatnak képzeled magad, valami csúszómászónak, vagy talán egy... Melyik az a aranysejem majmocska, vagy melyik az a szép aranyos állat, vagy a koalamaci. Annak hiszed magad, amire akarod. Nem bánom. Nem bánom. Csak ne erőltessétek. A normális, a normalitás ellent mondó dolgaitokat az emberekre, sőt, a gyerekekre. És én elfogadlak benneteket, és szeretlek benneteket, és tisztellek benneteket jobban, mint gondolnátok. Csak legyetek szívesek.
maradjatok a szexuális hovatartozásotokkal, maradjatok a hálószobán belül. És ha ott maradtok, sörözhetünk, mozizhatunk, koncertre járhatunk együtt, kirándulhatunk, bármit, ami a normális etika közé lehet szorítani. Legyetek szeretve, vigyázzatok magatokra, ez volt a Big Fish csatorna, és higgyétek el nekem, nem rossz indulatból csináltam ezt a videót, csak valahol zavar, hogy a normalitás a 21. században csúszik ki az emberek kezéből. Mondhatnám, hogy Isten áldjon benneteket, de még azt sem mondom, hiszen nem ismerem az isteneteket. Úgyhogy legyetek szeretve, ez volt a Big Fish csatorna, és ne felejtsétek el, az unió nem ország, a medve nem játék, az asszony nem ember, de ezt azért mondja a székely, hiszen az asszony az fehér nép, a fehér a tisztaság, értitek? Tehát azért nem ember, mert a férfi volt az ember, az asszony az fehér nép, az a tisztaság jele, és a gyengétség jele, és maradjatok meg mindenki olyannak, amilyennek akartok. Én azt se bánom, hogyha szivárványossá teszitek az égboltot, de csak az égboltot. Tehát hagyjátok, hogy magától jön a szivárvány. Ez volt a Big Fish csatorna, puszilag benneteket, puszi felhő. Legyetek szeretve. Sziasztok!